Sziasztok! Én Renátó vagyok, és ez pedig itt a Dyson legújabb csúcsporszívója, ami a Gen 5 Detect abszolút névre hallgat. Ebben a videóban részletesen bemutatom, hogy mit tud, milyen használni, és hogyan kell karbantartani. Kettő dolog miatt is érdemes megnézni a videót. Egyrészt, hogyha a legjobb vezeték nélküli porszívót keresed, akkor egyértelműen a Dyson Gen 5 az, ami neked kell. Másrészt a videó a PremiumShop24.hu-val való együttműködésben készült el, ez a Dyson kizárólagos hazai importőrének a webshopja, és voltak olyan kedvesek, hogy az összes teljes áru porszívójukra, beleértve a Gen 5-re is adnak 10% kedvezményt nektek, kedves nézőim, ezt majd kifejtem később a videóban. Természetesen az, hogy ez egy együttműködés, nem jelenti azt, hogy ez egy reklám. A készülék a sajátom, megvásároltam, és mint mindig, most is az őszinte véleményemet mondom el a videóban. Nos, kezdjünk! Először kiemelek pár technikai adatot a Dyson Gen 5-tel kapcsolatban, ami a korábbi csúcsmodellt, a V15-öt minden téren túlszárnyalja. Egy teljesen új generációs, a nevéből adódóan 5. generációs motor dolgozik benne, ami durva 135 000 percenkénti fordulatszámon pörög, és 280 AV szívóteljesítmény előállítására képes. Ez 17%-kal lelépi a V15 szívó erejét is, a korábbi Dyson porszívóknál is sokkal erősebb, ahogy a konkurens gyártóknál sem nagyon tudnak felmutatni ilyen szívóerőt. A világító fej kétszer akkora teljesítményű, így több koszt fed fel, valamint az üzemidő is további 10 perccel nőtt, így most már akár 70 percen keresztül is tud működni erővesztés nélkül. A porszűrés még komolyabb lett, megköti a vírusokat is, a Dyson itt már teljes rendszerszűrésről beszél, a HEPA szabványnál is jobb, gyakorlatilag 100%-os szűréssel rendelkezik, de nyilván 99,99%-ot írnak rá. Hivatalosan a 0,1 mikron méretű szennyeződések 99,99%-át kiszűri, azaz porszívás közben gyakorlatilag sem por, sem vírusok, semmi nem kerülhet vissza a levegőbe. Ezek egyébként harmad akkora részecskék, mint amit a V15 ki tudott szűrni. Elképesztő. Ez az allergiásoknak kifejezetten egy szuper hír, ahogy az is, hogyha megvetted a porszívót egyszer, többé nem kell hozzá alkatrészeket vásárolni, ugyanis ugye nincsen porzsák, a rendszerszűrő az pedig örök élettartamú, nem kell x évente újat venni. Szóval ez a porszívó papíron igazából olyan, hogy nincsen semmi más, ami meg tudná közelíteni a képességeit. Papíron elég jó, de nézzük meg, hogy milyen a valóságban. Nos, ha megveszed a készüléket, egy ilyen kartondobozban fogod kapni. Nézzük, mi van a dobozban. Egy borítékban lesz a használati útmutató és a biztonsági adatlapok. A másik oldalon is egy hasonló tájékoztató csomag van. A porszívócső a papírba van csomagolva. A digitál motorbár fej a következő, ez szőnyegekre lesz jó, és az a specialitása, hogy a hajszálakat nem tekeri fel magára. A kis dobozkában a résszívó és a porkefe fej van, ez 2 az 1-ben megoldás. A nagyobb dobozban van a maradék 2 fej, az egyik a hair screw motorizált fej, ez is meggátolja a hajszálak feltekeredését, és ezzel szőnyeget vagy kárpitokat lehet mélytisztítani. A színes fej a Fluffy Optic tisztítókefe, ez az alapfej, ez minden kemény padlóra jó, a specialitása pedig a zöld fény, ami felfedi a szabad szemmel láthatatlan szennyeződéseket a padlón. Ezután maga a készülék jön, ami azért méretes és súlyos darab, de legalább relatíven nagy a porgyűjtő tartálya. Ezután a fali dokkoló állomás következik, amihez mellékelnek 2 darab csavart és tiplit is, ennek a segítségével a falra akasztható a porszívó. Végül pedig a töltőfej, ami egy 34,6 wattos darab, ezzel tölthető a gép aksia. Az összeszerelés pofon egyszerű, a porszívóba csak bele kell pattintani a csövet és a kívánt fejet, és már kész is. Ami szembetűnő, főleg a V12 Slimhez képest, hogy ez egy jóval nagyobb és nehezebb darab, így azért az elején mindenképpen megszokást igényel, de a súlyért cserébe lényegesen nagyobb a portartálya és a teljesítménye is.
Bár tudom, hogy az első összeszereléskor nagy a késztetés, hogy bekapcsoljuk, de az első használat előtt fontos, hogy 100%-ra fel legyen töltve a készülék, így még használatba vétel előtt teljesen fel kell tölteni. Nálam 40%-os töltöttséggel érkezett, szóval onnan még bő 2 órát várni kellett az első használatra. Kezdjük a funkciókkal. A készülék felénk eső végén van egy LCD kijelző, valamint 2 gomb. A piros a bekapcsoló gomb, ezzel indítható és fejezhető be a porszívózás. Ez a V12-nél került bevezetésre, és sokkal jobb megoldás, mint a V15, 11, 10 és V8 modelleknél, ahol egy ravaszt kell nyomba tartani a porszívózáshoz. Nyilván egy fél-1 perces műveletnél ez nem téma, de hogyha 10-20 percen át nyomba tartod és közben tartod a gépet is, ott már azért lehet érezni a kényelmetlenséget az ujjakban, a tenyérben, a folyamatos markolás miatt. Nos, ez itt nincs, mert csak ki- és bekapcsolásnál kell megnyomni, sokkal kényelmesebb így tartani, főleg, hogy hát azért itt van súly, amit tartani is kell, csak a ciklon része több mint 2 kg. A nagy súly ellenére sokkal kevésbé van feszülő érzés a kézben, hogy nem kell végignyomni pluszban a gombot, illetve a markolat felső része, amin a súlyt tartod, ilyen habszivacs-szerű anyagból van, így kényelmesen puha, nem nyomja a kezed. A másik gombbal lehet a menüben lépkedni, a teljesítményszint ezzel változtatható. A választható nyelvek között van magyar is, én ezzel kezdtem a beállítást, minden más szerintem úgy jó, ahogy van gyárilag. A porszívó módok közül van egy automatikus mód, vagy más néven közepes mód, alapvetően ennek a használatát ajánlom, de van egy Eco mód, ami gyengébben szív, de cserébe jóval több lesz az üzemidő, míg van egy Boost mód is, ez pedig a csúcs teljesítményt adja, lényegesen rövidebb ideig. Az Eco mód az kemény padlóra jó, vagy kényesebb fölletekre, mint például a növények levelei vagy a függönyök, a Boost módot pedig mély és szennyezett szőnyegeknél, vagy esetleg szennyezett kárpitok esetén ajánlom. Az automatikus mód érzékeli a padló szennyezettségét, valamint a padló felületét is, és ennek alapján szükség esetén az is megemeli a teljesítményt. Szerintem egyértelműen az automata módban érdemes használni a porszívót, mert amikor lehet, akkor spórol, amikor pedig a szenzorok jelzik a sok koszt, akkor egyből feljebb kapcsol. A kijelző használat közben visszaszámol és mutatja, hogy az adott módban mennyi a becsült hátralevő idő. Ezen kívül menet közben mutatja, hogy mennyire tiszta a padló. Méretkategóriákra bontja a felszívott koszt, és kijelzi, hogy az adott kategóriában valós időben éppen mennyi koszt szív fel. A V15-nél is volt már egy hasonló kijelző, de ott csak azt mutatja, hogy milyen és mennyi részecskét szívott fel. Azzal az információval meg igazából nem sokra mentél, maximum leolvastad, hogy igen, x millió részecskét felporszívoztam, és utána örültem neki. Ehelyett itt azt mutatja, hogy az adott területtel mikor vagy készen, mert visszafelé számlál, hogyha a kis oszlopok eltűnnek, akkor már nincs mit feltakarítani az adott területen, magyarul a tiszta padlót porszívózod, és így már lehet is tovább menni. Nyilván kemény padlónál ezt te is látod a zöld fény miatt, de szőnyegeknél azért csak a kijelző adataira tudsz támaszkodni. Volt olyan, hogy szemmel tök tiszta volt a szőnyeg, a porszívó kijelzőn pedig kiakadt a részecske számláló a maximumnál. A Gen 5-nél a porszívózás végén jön ki az összesítő, akkor kiírja, hogy mennyi koszt is szívtál fel összesen az adott takarítással. Ez így a korábbiakhoz képest sokkal inkább használható megoldás. A kijelző egyébként értesítéseket is küld, például hogyha tisztítani kell a szűrőt, vagy jelzi, hogyha nem sokára lemerül az aksi, és természetesen a töltöttséget és a töltést is jelzi. Nézzük a fejeket, illetve hogy milyen vele a porszívózás. Az alapfej, a Fluffy Optic fej, ez kemény padlóhoz van kifejlesztve, nem érdemes szőnyegen használni, egyrészt úgy nem hatékony, illetve a plüss henger is gyorsan kopik. Ez a fej puha sörtékből és szénszálból áll, és forgás közben ezek kapják fel a padlóról a koszt, és a motor így tudja beszívni a portartályba. A fej érdekessége a világító zöld fény, ami felfedi a koszt a padlón. A fénynél is történt némi változás, korábban a V12 és a V15 modelleknél ezt egy lézer segítségével oldották meg, ami nem volt tökéletes. Egyrészt csak szürkületben vagy sötétben lehetett használni, mert erős fényben szinte nem is lehetett látni. Másrészt a V12 tesztvideómban is panaszkodtam, hogy úgy éreztem, hogy a lézer bizonyos tárgyakról visszaverődik, és porszívózás után elfáradt a szemem, így nem voltam benne biztos, hogy 100%-ban biztonságos.
A Gen 5-nél ezt teljesen újra tervezték, és nincsen már lézer, csak egy nagyon erős LED, amit egy speciális optikával vonalfénnyé alakítanak, és olyan precízen van beállítva, hogy a fényt megtöri minden a padlón levő kosz. A Dyson azt állítja, hogy 2-ször erősebb, mint a korábbi, és 30 centi távolságig minden szennyeződést felfed. Jelentem, tényleg sokkal erősebb, ez már valamennyire napfényben is használható, és nincsen többé fáradt szem sem, de azért még most is inkább a szürkületben a leghatékonyabb a porszívózás, de azért nappal is látható valamelyest. De egyébként tényleg bullshitnek tűnhet ez a fény, de valójában ez az egyik legjobb dolog, amikor azt hinnéd, hogy teljesen tiszta a padlód, szabad szemben nem látsz semmit, és rádöbbensz, hogy tele van csomó porral. Szórtam elé rizsszemet, műzlit, baby tápszert, tökéletesen feltakarítja, semmi sem marad a padlón. Amikor azt érzi, hogy hirtelen sok kosz szívunk fel, az automatikus módban egyből boostra állítja a szívóerőt, és tényleg mindent eltüntet a padlóról. A hajszálakkal is jól bánik, nagyon kevés tekeredik fel rá. Amit sajnálok, hogy nem szélesebb, körülbelül 25 centi a szélessége, és így nyilván tovább tart a porszívózás egy ennél szélesebb fejhez képest, például a hagyományos porszívómhoz képest megnézve sokkal keskenyebb. De ennek is megvan persze az oka, hogyha szélesebb lenne, akkor gyengébb lenne a tisztítási teljesítmény, így ez egy szükséges kompromisszum. Erre vannak külföldi tesztek, például az USA-ban kapható a Gen 5-ből egy outsize modell nagyobb lakásokhoz, ott a fejek is szélesebbek, és a tesztek szerint úgy már kevésbé hatékonyan tisztít, szóval akkor inkább legyen keskenyebb a fej. A másik fej az a digitál motorbár fej, ezt szönyegekre fejlesztették ki. Kemény padlón is használható, de a festett, lakkozott, kényes parkettákat karcolhatja a kemény kefélye, így olyan felületen nem ajánlott a használata, mindenképpen figyelni kell rá. Az elején található egy kis csúszka, ezzel állítható a vákuum ereje, a fej eleje pedig puha szövet, így nem sérül meg semmi, hogyha nekitolod. A szőnyegeket jól lehet mélytisztítani vele, a kefék érezhetően felszedik a szőnyeg szálai közé került porszemcséket, szinte minden típusú szőnyegre jó, de a nagyon hosszú szálú szőnyegeket nem szereti a forgó fej miatt. Érdekessége, hogy a hajszálakat automatikusan eltávolítja a keféről, a kefe mögött található fésük segítségével. 99%-ban tényleg nem tekeredik fel rá semmi, de hogyha mégis, egy mozdulattal kézzel simán eltávolíthatók. Azzal a teljesítménnyel, amivel a Gen 5 rendelkezik, még közepes módon is bőven jól lehet vele szőnyeget takarítani, így nem kell félni a rövid üzemidőtől. A V12-nél ugye az volt a bajom, hogy szőnyegnél csak a boost módot éreztem elég erősnek, de úgy rövid volt az üzemidő, így az nem volt alkalmas olyan lakásokba, ahol sok a szőnyeg. Itt bátran lehet használni akkor is, ha sok a szőnyeg otthon. Ez a fej is elbírt mindennel, amit elétettem. Szélesség tekintetében ez is csak 25 centis, az előbb már kifejtett okok miatt. Nézzük a többi fejet egyrészt. Van egy új okosság, hogy a kézi portörlő fej, valamint a résszívó fej, az bele van integrálva a csőbe. Hogyha ezt a gombot itt megnyomjuk, akkor lecsatlakozik a porszívócső, és egy másodperc alatt kézi porszívóvá alakítható, és ott van rajta a por és a résszívó fej, így nem kell külön pótfejet hurcolni magaddal, hanem ez mindig kéznél van. Ez jól használható polcok, bútorok tisztítására, vagy bármilyen morzsa felszedésére, de szerintem ezek a szálak rövidek ahhoz, hogy például elektronikai eszközöket biztonságosan tisztítsunk vele. Illetve azért így kézi porszívóként használva tényleg kell egy kis megszokás és kondi, mert így azért jobban érezhető a készülék nagy súlya, hogy nem támaszt ugye a padló. A kombi szívók az gyakorlatilag olyan, mint az integrált, csak kicsit szélesebb és nagyobbak a sörtéi. A bútorokra vagy az autóba ez lesz a legjobb fej, valamint én a monitort és a billentyűzetet is ezzel tisztítom. A hairscrew fej az leginkább kárpitok tisztítására jó, én az ágyhoz és a kanapéhoz használom. Mély tisztítást csinál, a gyorsan pörgő kefe fellazítja a beletapadt koszt a kárpitból, és így azt könnyen felszívja. Nagyon alapos és igen apró, finom porszerű koszt szed ki a kárpitokból. A porszívózás utáni portartály ürítés egészen egyszerű, egy gombot megnyomva gyakorlatilag kilövi a porgyűjtő tartály tartalmát. A kézzel néha rá kell segíteni a hajszálak miatt,
Hogyha allergiás vagy, akkor pedig érdemes ezt egy szemetes zsákból üríteni úgy, hogy behúzott köré a zsákot. Hogyha már ugye egyszer 100%-ban szűr porszívózás közben, akkor ne lélegezz be a porszívó ürítésekor. Nyilván a porzsákos megoldás allergia szempontból előnyösebb, de így meg néhány hetente nem kell új porzsákot venni plusz pénzért, mert csak simán kiüríted és kész. A kiegészítőkre visszatérve, az előbb bemutatott darabok ugye az alapcsomag részei, ezeken kívül lehet különféle kiegészítő pakokat is vásárolni, mint például az autótisztító szett, vagy akár háziállatokhoz való szett is van, de akár külön kiegészítő elemeket is lehet vásárolni, például hosszabbítócsövet, karcmentes porolókefét, matractisztítófejet, ilyenek. A választék elég bőséges. Nekem a leírások alapján a karcmentes porolókefe nagyon tetszik, valamint a puha portörlő kefe. Én ezeket mindenképpen be fogom még szerezni. Kár, hogy nincsenek az alapcsomagban. A Dyson egyébként a készülék minden alkatrészéhez kínál cseredarabot, hogyha esetleg valamit elhagynál vagy megsérülne, így évek múlva sem kell attól tartani, hogy nem lesz cseredarab és dobhatod el a gépet emiatt. A porszívót többféle módon lehet tárolni, vagy falra fúrod a mellékelt fali állvány segítségével, így 2 tartozékot is fel lehet rá tenni, bár a tartozék tárolója nem egy praktikus darab, és ebben a dokkolóban egyébként értelemszerűen töltődni is tud, mert a töltőfejet bele kell pattintani. A másik opció, hogy letámasztod a fal mellé, a gép alján ilyen csúszásgátló gumi van, így falnak támasztva nem dől el. Ezt a módszert azonban nem ajánlom, mert hogyha valaki meglöki, vagy mégis elburul, akkor el is törhet a gép, és az ugye hát elég komoly anyagi kárral jár. Így inkább, hogyha már támasztás, akkor vízszintesen a földön érdemes. A harmadik opció a gyári dokkoló állvány beszerzése, ezzel kvázi bútordarabot lehet csinálni a porszívóból. Nos, nézzük az üzemidőt. A 70 perces üzemidő akkor érhető el, hogyha Eco módban használjuk a gépet, és nincsen semmilyen motorizált kiegészítő fej csatlakoztatva. A Fluffy fejjel automatikus módban elindítva körülbelül 46, Eco módban körülbelül 78 és Boost módban körülbelül 16 perc üzemidőt ígér. A motorbár és a hairscrew fejjel automatikus módban körülbelül 43 perc, Eco módban 71, Boost módban pedig 11 perces üzemidőt saktol a gép. Hogyha a valós mindennapi használatot nézzük, akkor a Fluffy fejjel automatikus módban tényleg 40-50 percet tud, Boost módban pedig körülbelül ilyen 9-10 percet. Nálunk 150 négyzetméteres a lakás, és 95%-ban parketta vagy kő van, kevés a szőnyeg, és a teljes padló porszívózással körülbelül negyed óra alatt végzek, úgy, hogy a szőnyegekhez is felpattintom közben a motorbár fejet. A porszívózás végén körülbelül 25-30 perc hátralevő üzemidő mindig marad benne, így a részletekre, mint például a kanapé, a bútorok portalanítása, még bőven van benne tartalék. Én úgy gondolom, hogy ezzel az üzemidővel el lehet lenni, maximum ilyen 200 négyzetméter körüli vagy afölötti lakásban kell gondolkozni egy pótakú beszerzésén, vagy akkor, hogyha nagyon-nagyon sok a szőnyeg a lakásban. Az aksi teljes feltöltése egyébként körülbelül 4,5 órát vesz igénybe, és az aksi az gyors kioldós, tehát könnyen cserélhető, hogyha van pótakkud és kell a plusz üzemidő. Én biztos vagyok benne, hogy van olyan 200 négyzetméteres vagy nagyobb ház vagy lakás, ahol kevés tud lenni egy aksival, de azt hozzá kell tenni, hogy a vezeték nélküli porszívók között igazából nem találunk más használható terméket, ami legalább egy töltéssel ennyit elmegy, és közben tényleg szív is, szóval ennél csak gyengébb üzemidejű készülékekkel lehet találkozni. Térjünk át a karbantartásra. Nos, amit a leggyakrabban meg kell csinálni, az ugye a portartály ürítése az előbb már bemutatott módon. Van a portartályon egy jelölés, a maximum szint, hogyha ezt eléri a benne található kosz, akkor mindenképpen üríteni kell, de szerintem célszerű egyébként minden egyes nagy porszívózás után, amúgy is megvan egy pillanat alatt. A másik rendszeresen elvégezendő feladat az a rendszer szűrőnek a tisztítása. Ezt havonta körülbelül egyszer kell, de a porszívó a kijelzőjén is jelzi, hogy mikor van itt az ideje. A szűrőt csapvíz alatt érdemes megmosni, csak jól át kell mosni kívül-belül, majd meg kell szárítani szabad levegőn. Nem szabad hőforrásra tenni, mint például a radiátor, szárítógébe pedig végképp tilos.
Amíg vizes, addig nem szabad visszatenni a gépbe, valamint elindítani a gépet vizes szűrővel vagy szűrő nélkül nem szabad. Örök élettartama van, így hogyha havonta mosva van, akkor többet nem szükséges venni belőle. Ha már vizezésről van szó, azt megjegyezném, hogy tilos folyadékokat felporszívózni a géppel, az ugyanis károsíthatja, tönkreteheti azt, úgyhogy erre mindenképpen figyelni kell. A többit, például a fejeket igény esetén érdemes, hogyha látjuk, hogy koszolódnak. Mindegyik kézzel szétszedhető, a fluffy fej keféjét szintén csap alatt el lehet mosni, a belső alkatrészeket pedig egy mikroszálas törlőkendővel el lehet törölgetni, és ennyi. Hogyha megszáradt, mehet vissza, és már használható is. A digitál motorbár fej és a hairscrew fej is műanyag, mind a kettő egyszerűen szétszerelhető. Ezeket csak simán szét kell szedni, és el kell törölgetni a darabjaikat, majd fordított sorrendben összerakni. A kombi fejem meg igazából nincs is mit tisztítani, maximum a szálakról le lehet szedni a port, hogyha esetleg van rajta. Maga a gép pedig bármilyen enyhén nedves, mikroszálas kendővel eltörölhető, így akár a portartály belseje és a portartály szűrője is tisztán tartható, érdemes azért bizonyos időközönként ezeket is pormentes állapotba hozni. A nyitott portartálynál látható alul egy piros gomb, azt megnyomva le lehet csúsztatni, és hozzáférhetünk a belsejéhez, valamint a gép belső szűrőjéhez. Enyhén nedves mikroszálas kendővel le lehet törölgetni, és ugyanúgy össze lehet rakni, ahogy szétszedtük. A tartóság az meg ugye majd idővel kiderül, de 3 év gyári garancia van hozzá, szóval egy biztos, hogy nem kell egy jó ideig aggódni miatta. Ha összegeznem kell, akkor egy szó jut eszembe, az, hogy meggyőző, nagyon meggyőző. A V12 videóm óta azért elég sok minden történt, de leginkább az, hogy született egy kisfiam, ami a takarítási szokásainkat is eléggé megváltoztatta. Korábban a makulátlan rendben a porszívó robot és a hagyományos porszívó kombinációja teljesen praktikus volt. A robot az minden nap ment, a macerásabb, hagyományos porszívót meg csak ilyen 1-2 hetente kellett elővenni egy kicsit alaposabb porszívózásra. De hogyha van gyereked, akkor megérted, hogy egy csomószor így néz ki a lakás. Játékok mindenhol szétdobálva, és egy ilyen környezetben egy robot az teljesen használhatatlan, én el is adtam, mivel nem tudta kikerülgetni ezt a sok tárgyat, elakad, eltéved, így hagyományos porszívót kellett mindenért előcibálni, konnektorba dugni, de ugye az nem ér el a lakás egyik pontjából a másikba, így át kellett dugdosni, stb. Egy ilyen élethelyzetben a vezeték nélküli porszívó életmentő, vagy hát ha nem is életmentő, mindenképpen gyorsabb, kényelmesebb, praktikus megoldás. A korábbi V12-höz képest a Gen 5 az mindenben fejlődött, erősebben szív, tovább bírja az aksia, a világító feje sokkal jobban használható, és kijelzi azt is, hogyha már tiszta a terület és tovább mehetsz. Maximálisan elégedett vagyok vele, örülök, hogy megvásároltam, és ez tényleg a csúcsok csúcsa. Nem tudok mondani egyetlen egy konkurenciát sem, ami képességeit tekintve felér a Gen 5-höz. Igazából annyira jó, annyival jobb minden másnál, amit eddig próbáltam, hogy hátrányt nem nagyon tudok mondani. Hogyha a hátrányokat kéne mégis mondanom, akkor talán csak az lenne, hogy tényleg ez azért egy relatíve nehéz, főleg a konkurensekhez képest, illetve jobban örülnék, hogyha még több kiegészítő lenne hozzá gyárilag, valamint hogyha a fali dokkolón javítanának, mert az aztán tényleg nem túl praktikus, hiába van rajta 2 hely, a motorizált fejek nem férnek el egymás mellett. Illetve mondhatnám az árát is, de igazából egy prémium gyártó csúcs termékének a csúcs árazása annyira nem kell meglepődni. Szerintem egy csúcs termék sosem szokott olcsó lenni. Az biztos, hogy nem fogja tudni mindenki megfizetni a 380 000-es árat, de a Dysonnál is vannak olcsóbb opciók is. A Gen 5 az akkor kell neked, hogyha a legjobb, leginkább kompromisszummentes vezeték nélküli porszívót keresed, akkor egyértelműen ezt kell választani. Aztán árban, ahogy megyünk lefelé, úgy csökken a teljesítmény vagy a körítés a Dysonnál. Csináltam egy összehasonlító adatlapot, a V15 az majdnem ugyanez, egy kicsit könnyebb, egy kicsit gyengébb, egy kicsit butább és nincsen beépített résszívó, de egy kicsit olcsóbb is. A V12 az jóval kompaktabb és könnyebb,
de cserében még gyengébb és kisebb a portartály is, viszont az árban azért már jóval kedvezőbb, és egyébként még az is a konkurencia 90%-nál erősebb teljesítményre. Kisebb lakásokba, vagy ahol kevés a szőnyeg, a V12 is simán jó lehet. Aztán V11, V10, V8, ezek régebbi fejlesztések, főleg szívóerő tekintetében maradnak el a V12, V15 és Gen 5 triótól, de a fejek is régebbiek, valamint a V10 és a V8 esetében nem gyors kioldós az aksi. De még ezek is a konkurens márkák jobb gépei teljesítmény szintjén vannak körülbelül, viszont árban jóval kedvezőbbek ennél, a V8 például listaáron kevesebb, mint fele ennyibe kerül. Szóval ez volna a porszívó kínálat a Dysonéknál. Hogyha kedvet kaptatok egy Dyson porszívó vásárlásához, akkor mindenképpen figyelmetekbe ajánlom a PremiumShop24.hu-t. Ez nem csak egy viszonteladó webshopja, hanem a Dyson márka kizárólagos hazai importőrjének a webshopja, élvezve a gyártói támogatásokat, a Budaörsi úton lévő exkluzív bemutatótermükben pedig szakértői tanácsadás mellett ki is próbálhatók, tesztelhetők, megvásárolhatók a Dyson termékek, vagy akár otthonról a PremiumShop24.hu-n. Buktató igazából nincsen, annyira biztosak benne, hogy a termékük jó, hogy 30 napos pénzvisszafizetési garanciát is vállalnak a náluk vásárolt Dyson porszívókra. És a videó elején említett kedvezmény, amit a kedves nézőimnek nektek ajánlottak fel, ha a videó leírásában lévő linkre kattintasz, és ott feliratkozol a PremiumShop24.hu hírlevelére, feliratkozáskor egyből kapsz egy 10%-os kupont, melyet 2023. október 31-ig felhasználhatsz náluk bármilyen teljes áru, tehát nem akciós Dyson porszívó vásárlásakor. Így a 380 000-es Gen 5 már is 342 000, vagy a V12 300 000 helyett 270 lesz. Ti mit gondoltok róla? Milyen a Gen 5? Tetszik? Vennétek egy ilyet? Vagy esetleg már van, és akkor mik a tapasztalataitok? Mi az, amit hiányoltok? Írjátok le kommentben. Köszönöm szépen, hogy ha tetszett vagy hasznos volt a videóm, akkor kérlek lájkoljátok, és iratkozzatok fel a csatornámra, hogyha kíváncsiak vagytok még tech tartalmakra. Köszönöm, hogyha végignéztétek, legyen szép a napotok, sziasztok!